Kellemes késő estét kívánunk a... Mi a túró? Ott van zoomra. Ja, nézd. Ide érkeztünk Székelyföldön, de reggel, szóval jó 10-11 órás út volt nekünk. Ja, nekem. Szóval, hogy magyarázom el. A busz az durva volt. Kezdjünk avval. Ilyen leizzadtunk, de most Székelyföldön vagyunk, egy ilyen vendégházban vagyunk, és jó mulatunk. Be fogunk törni mindenkinek a szobájába. Utánam! Tantusz! Ó, Dani! Többet! Oké, menjünk. Ez a... Melyik szobán? Kéne egy szobatúrát, várjál, sőt... Szobatúra? Ja, jó, várj, itt kell jönni elő. Isten... Na, üdvözlünk titeket, itt van a Kajka Tomás, meg a Tódi Daninek a szobája. annyira. Ja. Igen, köszönjük. Itt van egy szép fürdőszoba, van egy egész tus, egy kagylós, vécse. What? Nekem klassz. Igen. És itt egy lépcső, hogy jól tudjuk bevenni a lábujjaidat. Van egy szép kis asztal, a legújabb témén, amit valahogy lehet venni. Nagyon büdös van itt benn. Kopogjunk be. Nem. Sziasztok, fiúk! Jó napot kívánunk! Jó napot! Hogy tetszik lenni? Szeretnénk egybe menni. Ne filmezz. Mindenki nagyon fáradt, mindenki Beteg vagyok, azt hiszem, hogy 18 órát voltunk a buszon. Nézzük ezt a fürdőszobát. Hol van a lámpa? Ajaj. Üveges. Ajaj. A 12-es számú. Tessék bejebb lépni. Itt van a Dávid, és én a Ferencel osztom ezt az egy ágyat. Ott van a szovjet era TV, és a... Szia, Jani! És a kevés lámpa azt jelenti, hogy áramot lehet spórolni. És nem csak áramot, hanem helyet. Itt is filmeznek? De jó. Itt van épp elég hely, hogy egy fél sárközi Anna beférjen 3 embernek. Mindenki nézze ide! Az emberek egymást azért nem... A Western filmeket biztos ti néztetek, bevitték udvarhelyre, és a törvény előtt kellett feleljen. Sok esetben, főleg első-második kúp alakú hegyenség, meg egy kicsit csupasz egy helyen, a sárga csupaszla. Nice, jó cucc, jó cucc! Vagy nézelődsz, vagy járkálsz. Nem csinálod egyszerre mind a kettőt. Szia mindenki! Szia! Vagy az északi területekre jellemzők ezek a környezetek, savas környezetek, lápok, de Európában legdélebben, itt Székelyföldön a szemek eltűntek. Na, a növények ugye már ismert... Napos úr. Addig elmegyek.
Fele portját nem csináltam. Hazamegyünk, Neked? azt csinálunk egy kis jogát. Az jó lesz. Te vezet volna? Ferenc, napos. Jól vagy? Részt veszek a joga. Oké. Kamera! Környezetnek. Kamera! Úgyis egy olyan jelző. Nézzétek, itt a Székelyföld. Wow! Székelykapu! Székelykapu, igen. Más mellett már. Van egy székelykapu. Még egy. Itt van még egy. Nagyon szép. Itt van még egy zöld. Hol vagyunk? Szia, most vagyunk a Sopánál. Mi? És ez kinek a kulacsa? Jó, szekérd! Mindenkinél megvan az esőköpenye, az ebédje, a kulacsa. Igen. Igen. Hol? Ó, hintaszék. Te cicumicus. Hova tűnt a kutya? Még egy kutya. Szia, kutyuska! Hello, kis kutyuska! Te cuki vagy! Ja. Vágja a fal. Ugye? Technikai. Készül összes, hogy tegnap jól történnek vagyok. Akkor fésülés volt. Úgy erőri a gabonot. Akkor a facsavarra, hogy mennyi gabonot jön bele, ebből pedig, hogy milyen minőségű fényén látja. Az a karikó. Káratul. Ez pedig csaru. Elségtünk van két lyuk, a csavarrendszerre megemelem. Rania. Oké, nem akar ezzel lenni. A recordolom. Már recordolom? Igen. Oké, kész vége. Én nem úgy nézem, itt vannak a csirkék. Pont mellettem. Hello, bello! Hogy vagy? Oh, wow! Wow! Szia, pupu! Szia! Szépség! Hogy megy a napod? Itt vagyunk a Balomnál. Aha. Ja. Nagyon klassz! Igen. Itt jön a víz. Arra megy. Ott van a malom. És ott jön ki. Ide költözünk. Igen. Ja. Ez nagyon jó pofa volt. Ez a fel... Csenge! Csak a visszafolytod. Jaj! Szia, Matyi! Ez a Matyi, a másik a Petya. Szia, Petya! Ó, bocs. Mehet. Matyika. Ó, igen. Legyek, segítek. Befontuk a... Ez. Szél is. Hello, Matyi. Szia, Petya. Nézd, milyen szép. És itt vannak a lovak. Ott megy a Hanna. Ott van Réka. És Ferenc.
És Enese. Szia, Enese. Mindenkinek a napja. Jaj! Csak hogy aztán után. Egészségedre! Köszönöm. Várj, gyere! Emesének a feje túl pici, szóval itt van egy Lightning McQueen sisakja. Igen. Készen állsz? Oh, no. Készen állsz? Igen. Igen. Készen állsz? Itt vagyunk a libegőn, itt van a Lili. Előttünk van Dominik és Samu, I think. Igen. Samu, Dominik! Nézzetek ide! Ez nem egy fénykép, ez egy videó. És akkor itt ülnek mögöttünk, és most fogunk, hogy hívják? Mountain go-kart, vagy mountain kartozni? Ja, azt csináljuk. Szia, Samu! Samu, megy le! Leplauzja mindenki. Ó! Jó. Gyakorol egy kicsit. Ez ki, Sanyi? Nem tudom. Igen, Máté. Na, Máté. Ez ki? Ó, Anna. Gyere, Anna! Jaj! Jaj! Jól vagy? Jól vagy? Jaj! Mosolyogj! Jaj. Sziasztok! Üdv a népnek! Nem foglalkozok velünk. Megvannak dugotból. Kicsit álljon meg! Kicsit maradjon! Úgy, mert vakjuk. Sziasztok! Még körbe! Ez csak egy driftingolásról van. Menj körbe! Ja, nekem is. Hát mentem, hogy egy kanyarban driftingoltam, de Marco pont mögöttem volna, nem láttam. Hadd nézem. 360. Kérem szépen. Wow. Annyira gyorsan ment átvaljázva. Nézd! Nagyon befér a székünk. Igen, a sokkával. Na, milyen? Nagyon jó. Meg kell mutatni Dominiknak, mert értetlen. Ja, mert ő nagyon akart vezetni. Akartál. Csak ahogy itt adják. Nem nagyon járni. Akkor mikor járnak? Tovább! Ugye Géza bácsi másképp meséli a fia, tehát Valság, látjátok, egy tanya település. Így ott van, amikor történik. Kicsapódik. Hanem amikor a múltban, ha nem így az, a múltban nem talál belíteni. Nem kaptam meg a nútolót? Nem tudom, volt egy tike. Már egy kézi nútoló már. Most újabban nem kéz nútoljuk, hanem van. Gépen taszítjuk így. Krisztián, mit vettél? Perecet, de nézd milyen klassz. Miért klassz? Mert mind állnak fel, nézd. Oké. Enese, mit vettél? Ajjajjaj, esik le a telefonom. Milyen fajta Fagyi fagyi? part 2, valamilyen minden gyümölcsös. Igen, ez a második fagyi, amit Ez a második fagyi, és olcsóbb volt, mint az első fagyim. Aha. Crazy. Hogy élvezed? Ó, nagyon. Itt vannak leírva a különböző városnevek, ahol az emberek Kiskunfélegyháza, Siklós, Nyíregyháza,
Majd nem sokára ők is odaírják, hogy Cleveland. Wow. De akkor nézd meg a felhőket. Típek a felhők. Tud fókuszálni felhőkre, vagy tízt is? Jaj, de jó. És egész körbe 360 fokban van kilátó, az összes hegyet, Tehenet is látsz. tehenet, fácskát. Fiatalok, tegnap ott voltunk azon a hegycsúcson. A madarakról mondtam, ott velünk szembe pont. Hogy itt láttuk ezeket a fényes tetőket, házakat. Mondtam, hogy ide fogunk jönni. Ott vannak a tehenek. Wow! Nézd, hogy mennyire tudok zoomolni. Itt voltunk most. Hol van az ujjam? Hol van az ujjam? Oké, vele. Ott voltunk most, ott van a bobpálya, ami mellettünk volt, és akkor ki kell zoomolni, mert ezt nem értem. Ott, azon a hely csúcson, ott voltunk tegnap volt? Ott voltunk tegnap. 100% magyar. Itt van Cleveland. Hú, de szép! Marko simogatja azt a kutyát. És ők pedig a lovakat simogatják. Befonták. Haját, szia! Be volt csomozva. Szia! És itt is most Emese fonja be. Talán nem tetszik neki. Emese fonja a haját. Szia! Se akar lenni, ez a kislány haza akar menni. Zetevár az kicsit lennebb van egy várom. Zetevára volt, és akkor Zetevár ajánlott, mert ez a kicsi település, ez a vár alatt fel. Koszos a víz, mert tegnap este... Van mellettünk a tó. Be volt csúszva. Van mellettünk a tó. Nem tudjuk, hogy hogy hívják. Tejtó. Valamilyen tó. Itt van Réka. Hogy aludtál? Keveset. Elek, hogy vagy? Fáradt. És te? És a lábad? Fáradt. És te hogy vagy? Fáradt vagyok. Készen állsz a távol szívre? Egyáltalán nem. Van egy csiga. Csigát! Hol van? Mi az? És akkor itt van a szép. Wow. Nézd. Az is szép. Autóbalesetben volt a csiga. Turbo. Mikor a csiga? Ütközött a másik csigaházzal. Eltemették. Endre bácsi, adjon egy szád gyufát. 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 Megrakják a tüzet. Itt van óriási pók. Óriási. Spiderpók. Spiderpók. Nézd a hold. Nézd. Nézd, milyen szép. Holdember. Itt van a hold. Nézd! Enese nézd! Fókuszáltak, amikor te Wow, az annyira klassz! Miért kell csinálni? És meddig kell filmezni?
A Szalmakalap Múzeum melletti hűtőszekrényben van különböző gyümölcslé, Fanta, Coca-Cola és tejföl. Megnézzük, hogy a Szalmakalap Múzeumnál melyik a legnagyobb kalap. Ami Gyugyi mellett van, vagy ami Gyugyinak a nagy fején van? Ez is szalmából van. Vettél újat? Nem. Mesélj a kalapodról. Hát mentünk a 1000 lány búcsú hegy Ez a dolgon. Székelylány. Székelylány. És akkor Julián és én láttunk egy ilyen kalapadó embert, és akkor mondta, hogy ott van több kalap egy más sátornál, és akkor oda mentünk a más sátorhoz. És akkor Julián vett egyet, elsétáltunk, visszajöttünk, vagy mentünk, és akkor megvettem az enyémet. Az ő pénzével. Köszönöm. De visszaadtam a pénzét. Köszönöm. Még... Csak így a buszos még is egyszerűen csak nyílnak. Mesélj, Anna, a megvételedről, a Kontykalap. Erdélyországba jártok. Erdélyország valamikor része volt a Nagy Magyarországnak, és akkor együtt éltek az erdélyi magyarok, kárpátaljaiak, vajdaságiak, felvidékes. Ez az alapanyagja a szalmakalapnak. És mindig onnan hajtok, ahol 4 szál van, és oda hajtom, ahol 3 van. Mindenhová látni fogjátok, hogy fog ebből fonni, egy 15 centit fog Dani bácsi fonni nekünk. Az egy aratásnál voltunk, megtörtént az aratás. Az aratást ezután kévékbe kötjük össze. Nézzük, ahogy a néni szépen megkötötte a kévét. És akkor a kévéket hazahordják a mezőről. Egyenként kiválogatják a szalmaszálat egyenként. Majd a kalászt levágják fejszével vagy sarlóval. És jelzőre elengedheted, köszönöm. Na, hát ez egy kis munka, most készült az imént. Kicsit jobban Dani bácsi megtisztotta, de nem olyan szépre, de így is nagyon jó. Ezt végzik az emberek. Dani, ülj ide, légy szíves, ide kérlek, hogy a tévét tudja megindítani. Itt vannak cserkészként. Hát ebben az első teremben vannak az Erdélynek a különböző formájú kalapjai, föl is vannak írva, hogy barna bükkös, melyik évszáj, vagy melyik terület. Húzak koszorú, amit a templomba szoktak felkötni. Ugye most aratás ideje van, és háladásképpen, hogy jó lesz a termés. Itt az asztalon pedig egy pár szál ilyen alakor búza van, ez egy ősi búzafajta. Kevés a búzaszem, de nagyon ellenálló volt. Falvédő, falitíz, forró... Na, ki van ott bent? Ja. Wow. Isten áldja meg a magyar, tartson neve, míg a föld tart, paradicsom hazájában, ilyen örök boldogság. Önmagamat egén létemre, hogy nyugoszlak a
Száraz, nem esik az eső. Vizes, esik az eső. Kösz. Actually, nagyon nagy fülbemászó lopok. Én nagyon haragszom, meg vagyunk örökítve Eszternek. Nézd meg, Eszternek milyen szép kalapot kapott. Ez a csapat ajándéka majd ott, aztán minden szülnapos felteszi egy fél órára a fejére majd. Azt egy kis szép. Oh my god, látom, most kis szép. Látod a kis fejét? Ugyanabba a fészkó visszajött a zsinérbe. Látom, hogy kukuskál egyik fejre. Elmondom mindjárt. Nem a hajnap. Nem tudom, mit filmezek, valamit filmezek. Hunor várok. Menjél be. Bemenjek? 156 g per liter van benne oldott anyag literenként. Ez azt jelenti, hogy egy veder vizet felteszünk a KH-ra elpárologtatni, elpárolog a víz belőle, marad, nek a részeként használták, tehát be van fogva a víz, bejön a medencébe, átfolyik rajta, és folyik tovább. És akkor értsük meg az aragonitot, hogy hogyan is képződik. Egyrészt az aragonit az a mészkőnek az egyik legkristályosodottabb változata, ami a természetben létezik. Jó pár éve Bocs. Eldugítja a helyét, ő keresi magát. Tehát amikor azt mondjuk, hogy melyik az unikum forrás, akkor ott is csöpög valami, itt is fehéres a szikla, itt is volt valami, ott is közben, ott is piccol most, akkor ez a félkör, amit itt a hátam mögött láttok, diffúz forrás, tehát hogy keresi a helyét egy egész felületen keresztül, keresi a helyét a víz, úgyhogy nem aggódok, valahol mindig elő fog jönni, nem aggódok, hogyha itt-ott eldug. Ilyen sulfur. Nem a íze, hanem a szag. Itt, pont mikor itt van. Só. Voltak, de nem kellett mi nagyon védjük magunkat, mert mi mentünk védeni a Nagy Magyarország határát, csak mikor közben egy török tatár betör, akkor az asszonyok, a gyerekek be tudtak valahova menekülni, amíg halál, bele van zugva a tündérekbe, és minden. Tulajdonban van, vagy pontosan a felségezni, megcsinálnak a térfokozataikból vannak a busszal megközelítjük, ameddig úgy nem körülnek, akkor onnan fent megyünk, jó 20 perc alatt dolgot tanulunk. Hallom a berat. Keresek van a NSE kezében. Van a szemetek Ez nagyon mámszó. Oh, really? Bele, tehát azt jelenti, hogy most is ott van velünk, a házaink tetején a cserép is agyagból van, a sok minden, a tégla, amiben épülnek a házaink is agyag, tehát az agyag és az ember mindig is meg lesznek, és hasznosak lesznek egymásra. Ennyire nedvesen kell legyen, hogy megmunkálható legyen. A korongra mindig feltesszünk száraz kézzel egy kicsi agyagot, hogy ragadjon jól oda, és akkor hozzá csapjuk, minél inkább ragadjon oda, és akkor vizesíti a kezét, Laci bácsi, csak vizes kéz kell hozzá, semmi más. Bármi ingása van a kezednek, addig nem mehetsz tovább. Tehát tökéletesen középen kell maradjon, oda kell szoktatni az agyagot. Eznek a nagy hüvelykujjával meglyukasztjuk, nem megyünk a legaljára, mert akkor ki fog folyni a kávé a kávéscsészéből. Számos forma fog elővarázsolódni, tényleg úgy tűnik minden varázslat, hogy pikpak pillanatok alatt változik a forma, ugyanabból az agyagból. Tehát így néz ki. Utána még nedvesen ráteszik a fülét, a fogantyúját, Celsius fok. Otthon a sütőben mi csak 250 fokot tudunk, tehát mi állapot. Egy picit változtak a színek, de nem sokat. Látjuk, a zoomot kell nagyítani, hogy meglássák, ennyire piciket is képesek csinálni. Bemázalják, megfestik, mindent meg. Na, Márta néni már közben
A cserelap is minta körbe, ugye, és akkor a tulipán középen az életfával össze kombinált tulipán ott van. Mindjárt, jó, kezdem is akkor. Mielőtt Zoli bácsi, tudunk figyelni? Jó, sokan vagytok, köszönöm a türelmet, hogy így leültünk a földre is. Mielőtt Zoli bácsi bemutatja nekünk végre a faragásnak, a nyújtásnak a csodáját, a táskának lesz a füle készítve belőle, a pántja készítve belőle, mert hosszú vékony darabot kíván. Ha sikerül olyat nyújtani, hogy mind a két fele puha, egységes, homogén, gondosan félretesszük azokat a darabokat, mert nagyon jó törlőkendő. Tehát nagyon jó fényképezőgép lencsére, napszemüvegre, rendes szemüvegre és mobilképernyőre, telefonképernyőre. Asztali díszek, fali díszeknek lesz a háta készítve belőle, mert egy olyat kíván, egy olyan darabot kíván. És hogyha van szerencsénk olyat találni, olyan növést, hogy minden irányba tudjuk nyújtani, akkor csináljuk a kör alakú darabokból a sapkákat, kalapokat. Na most, akkor mondjak el pár előnyt a tapló kalapról. Hát mindenképpen hihetetlenül könnyű. Tehát pár gram az egész kalap, és a kalaphordónak fontos, hogy könnyű legyen a fején. A másik nagy tulajdonsága, hogy lélegzik. Feltette a térdvédőjét, látjátok? Most ez egy ilyen motorbicikli gumi, mert elszalad gyakran ez a kés. De van egy jó hírünk, hogy amit csinál ez a tapló a fán, csinálja az embernél is. Hihetetlenül jó vérzéscsillapító, tehát mi nem kell felkeljünk a székről, elvágjuk magunkat nagyon gyakran, fel se kell keljünk, folyik a vér, letépünk egy darabkát, vagy onnan kifaragunk a taplóból egy darabkát, ráteszed a vérzősegre, úgy elállítja a vérzést 3 másodperc múlva. Csak annyit kell mondani, 1, 2, 3, kész, vége. És el van állva. Akármilyen mély legyen a seb, hagyd ott benne, nem folyik a vér, kötözd be utána bármivel, de hagyd ott 2-3 napig. Hagyd ott benne. Mikor kiveszed, lemosod, nézed, hogy hol a sebed. A magyarázatom, hogy ez az apró sok csík, hogy nem megfelel az időjárás. Valamikor tudtunk el képzelni 30-40 sapkát ilyen zsáktaplóból, most ha tudunk 3-4-es, olyan zsáktapló és olyan egyessel. Párra vágjuk le, vagy vágom le, azt nem tudom megmondani, hogy mit készítünk belőle, akkor derül ki, mikor itt kezdem faragni. Olyan van, hogy egy fél óráig, 3 óráig faragom, a kukac meglikatozva, semmit sem tudunk készíteni belőle. Ebben a szakmában ez a legidegesítő. Nyújtanám így enyhén meg szokom kopogtatni, mert olyan fásréteg, olyan szemcsés, így mondjuk egy hely, és nem akkor nem tudom nyújtani. És akkor most kézzel nyújtom. Szálljon fel a buszra! Szeretnék én kocsóban legyél, végül szálljon Emese, boldog szülinap. Olyan kicsi, próbáljuk majd a... Ez nem pisztoly, nem volt ez az időben. Lenne, akkor biztos valami. Nem volt el. Gyere, menjünk. Én bent lehetek.
mechaniszni a... Igen. Betájékoztatjuk magunkat? Arra van kelet. Arra van észak. Szóval arról vagy arról jöttek volna. És akkor they defend innen. Probably, yeah. I mean, nem kimondom. Region, like Erdély, itt, Ez like egy above nagyon- Mediterranean, az volt a region, so azt kérdeztem, hogy van kapcsolat. Ez az őshonosság kérdés, ez like a it's the most divisive kérdés Erdélyben. Főleg magyarok és románok Hogy ki jött ide először? Hogy ki van itt először. Egy részük által ismerte a vidéket, és azért volt, mert meg volt határoknak olyan könnyű itt végigvonulni, és bemenni egészen a Dunáig, a magyar Alföld közepébe, meg Magyarország közepébe, és még másodjára is megtenni. Lungo, fello, fele. Feredő. Csak nem látom a kamerában. Melegített vizes medencébe. A víz, ami itt terem, a 18-19 fokos. Nos, akkor van egy saját hőfokkál, saját helyén egy medence, mondom, gödör, ki van bérelve deszkával. Ott a másik gödör... Be! Teljesen. Fejeddel együtt. Várj, kinek átszom? Hordok egy sapi. Nem tudom, ha kéne betenni a fejemet. Ott van egy béka. Nem megváltozom. Nem. Béka. Jazi videóz? Ej, ne! Jó, rak. Add ide. Ügyelem messzibe. Teszem a válladon. Bugri. Az nem vád. Nem a gatyámban. Maradjál már. Most edd meg, protein. Edd meg! Az kb. 150 kalória. Vagy egy harapás belőle. Menjek? Nem! Micsoda? Mi? Nem. Rakd be a... Jaj, azt hiszem ez kész a hideg időben. Nem. Pillangó, vagy lepke. Nincs semmi izé, és valaki ide pipél, abba a fülöt csókolni. Oh my, wow! Wow! Ez egy kicsit! Nem kérek, nem. Ja. Kérsz? Senki sem nyúljon hozzám. Ja, a fehér igazda. Jaj! Senki sem tudod, ne halljam. Ne nyúlj hozzám! A csíp! Nem! Jázi, nem tudod nyomni a napszövegemet. Köszönöm. A hajat a szájából. Másik oldal. Azt vágom, felteszed az fejem. Oh my god, elkokuljú. De azért segítsem, hogy a szád. Köszönöm. Nem, csak Kinek kell valami? Oh my god, az nagyon véletlenül ment. Wow! Megcsinálod. Szarsz meg! Jaj! Bemegyünk. Easy!
Ugyanúgy, hogyha... Ja. Nagyon szépek. Nézzük a tájt, fordunk, és akkor szívünk a kezünket szívünkhez. Bekészítjük egy. Menestem szekerestől, lovastól. Ja Istenem, kivesz ki, helyre kivesz ki. Sajnálom még engemet valaki. De milyen nyilat? Nem maradunk sokáig, csak megtekintjük következő szoba. Csak ez már, ez minden. Kérdés van. Kinek nincs meg? A kefének sok. Kefe, az pedig és soha Ez kinek a nyaktárnája? Az enyém. Volt. Köszönöm. Savó, mondja szia, készülünk utazni a gyímásra, gyímást. Készülünk elköszönni mindenkitől. Vacsora? Mindenki indegesen. Pápá! Ne. Mit gondoltál erről a helyről? Székelyföld Kazárban is szép dombok voltak, de Székelyföldön sokkal szebb hegyek voltak. Sokkal, amikor lefeküdtél a fűbe és láttad a hegyeket, meg ahogy a szél mozog, a virágokat, ilyen szép helyen még sose életedben nem voltál. Nagyon sokan kéne meglátogassák Székelyföldet, nagyon szép hely. A program egy kicsit sűrű volt, de nem nagyon érdekel, nagyon szép volt ez a Székelyföld. Köszönöm!